Hát amikor innen elmentem, szerintem az 5-6 éve lehetett, meg lehetett több is, úgyhogy akkor még nyilván gyerek voltam. Az alatt bejártam pár országot, pár ligát, szóval sok tapasztalattal jövök vissza. Hát az új csapattársaimat még személy szerint nem ismerem, dacot figyeltem, úgyhogy a meccseken láttam, hogy ki játszik itt, milyen teljesítményeket nyújtanak, úgyhogy nem lesznek komplett idegenek, de személyesen nem ismerem őket, csak egy-két játékost még annól a válogatottból. Hát azóta, mióta elmentem, szerintem minden szezonban képbe voltam az aktuális keretével, vagy hogy helyezkedik el, vagy egy-két meccsét láttam is, amikor az időm engedte, úgyhogy képbe voltam az évek alatt. Szerintem, hogy milyen teljesítmény nyújtott a Dac. Személyesen nyilván minél gólokkal szeretném segíteni a csapatot, és ugye ez a csatár dolga, és ha jönnek a gólok, akkor a csapatnak is nagyon megy, úgyhogy személyesen ennyi, és csapat szerint nyilván minél tovább jutni Európában, és aztán ligában is jól szerepelni. Hát ugye én itt kezdtem 6 évesen, úgyhogy körülbelül 10 évet voltam Dacban, ha számoljuk, azt is, amikor már egyszer visszatértem, úgyhogy én itteni gyerek vagyok, úgyhogy csak annyit üzenek, hogy álljanak mellettünk és szurkoljanak.